Albert Einstein calonak tartotta magát. Maya Angelou, a híres költő. Minden könyve után biztos volt benne. Hogi most leplezódik le. Mi a közös a zenékben ez talán benned? A Benito felelem. Hogi te egi impostor vági. Egi kaló, aki valahogy megszabta az egész világot. Ismeros a helyzet? Eloleptetnek a munkahelyeden. Az elszó gondolatod nem az öröm, hanem a panik. Ez biztosan tévedesz. Megdicsernek egi projektert, amit hetekig csináltál. A fejedben pedig ez sól. Bárki meg tudta volna csinálni. Nekem csak serencem volt. Ez a belszó hang, ami folyamatosan azt szutogja. Hogi nem vági elég jó. Ez nem sereniszeg. Ez az imposztor-szindróma. Ez a legfurcsabb az egészben. Hogi minél kompetensebb vági, annál hangosabb lehet. De miért? Miért van az? Hogi a legokosabb, legtehetségesebb emberek érzik magukat a legnagyobb csalónak? A válasz a pszichológia egyik legérdekesebb paradoxonában rejlik. Az elszó oké, a Dunning-Kruger hatás fordítottja. A klasszikus hatás szerint az inkompetens emberek nem tudják, hogy mennyire keveset tudnak, ezért magabiztosak. De egy okos emberrel pont az ellenkezője történik. Minél többet tanulsz, annál jobban kitágul a tudásod horizontja. Ez minél hosszabb a partvonalad az ismeretlennel, annál több dolgot látsz, amit meg nem értesz. A tudásod nem csökkenti a kétségeidet, hanem kifinomultabbá teszi őket. A második a maximalizmus. Az intelligens emberek gyakran irreális mércét állítanak maguk elé. Számukra nem elég a jó. Csak a tökéletes elfogadható. Minden apró hiba, minden tökéletlenség nem a folyamat része, hanem a saját alkalmatlanságuk éles, fájó bizonyítéka. A harmadik rosszul mérik a saját kompetenciájukat. Gyakran feltételezik, hogy ami nekik könnyen megy, az mindenki másnak is. Például egi tehetséges programozó. Órák alatt ír egi komplex kódot. Amikor dicséretet kap, ezt gondolja. Ugyancsak pár órát googliztam a megoldást, ezt bárki meg tudta volna csinálni. Nem veszi észre, hogy a képesség, hogy gyorsan megtalálja. Megértse ez alkalmazza az információt. Már maga egi ritka tehetség. Vaginezunk egi múvást, aki eladja egi festményét. A belzó hangja ezete mondja. Csak a sínek tetszettek nekik. Nem látják a kompozíciós hibákat. Hamarosan rájönnek, hogy csak egi amator vágyok. Nem ismeri el a saját esztetikai érzéket, ez technikai tudását, ami a jó színeket létrehozta. Ez a torzítás csapdába ejt. Minden külső sikert a szerencsének, a véletlenek vagi mások tévedésének tulajdonítás. Minden belszó bizonytalanságot pedig a saját, mélyen gyökerező elektelenséget bizonyítékának. Ez egi ördögi kör. A siker nem csökkenti a szorongást, hanem növeli a nyomást. Legközelebb nem lesz ilyen serencem. Gondolod. A helyzet kiábrándító. De mit lehet tenni ellene? A jó hír az, hogy mivel ez egi gondolati torzítás, a gondolkodásoddal tudod korrigálni. Nem varázslat kell, hanem egi stratégiái. Lepezről lepezre haladó algoritmus. Elszó lepez, ismert felez nevezd meg. Amikor hallod a belszó kritikust, ne azonosulj vele. Figyeld meg, mint egi külső jelenséget. Mondd ki magadban, sia, imposztor-szindróma látlak, megint itt vági. Ez a kis távolságtartás elveszi a hang erejét. Már nem a valóság, csak egi gondolat azok közül. Második lepez. Gyújts objektív bizonyítékokat. Az agyat elfogult. Egi igazi dráma királino, aki a negatívumokra fokuszál. Ne hagyid, hogy a legyen az egyetlen ugivédet. Hozz létre egi, sikerfájlt, vagi egi, dicseret mapát. A gépeden vagi a füzetedben. Mentsz el minden pozitív visszajelzést, minden elismerő e-mailt, minden sikeresen lezárt projektet. Amikor a kétségek támadnak, nyisd ki és olvasd el. Ne az érzéseidre hallgass, hanem a tényekre. Harmadik lepez, beszélj róla. A szindróma a titkolózásban ez az elszigeteltségben erősödik. Azt hiszed, csak te érzel így, de ha beszélsz egi mentorral, egi megbízható kollégával vagi egi baráttal, meg fogsz lepodni. Rájössz, hogy a legmagabiztosabbnak tűnő emberek is ugyanezzel küzdenek. Ez normalizálja az érzést. Negyedik lepez, fogad elas, elég hot. A maximalizmus az imposztor-szindróma üzemanyága. A tökéletesség hajsolása garantált kudarc, amit csak megerősíti a negatív hiedelmeidet. Tanulj meg különbséget tenni a lelki ismeretes munka és a benító maximalizmus között. Tűz ki reális határidőket.
Végezd el a feladatot a legjobb tudásod szerint, majd lépj tovább. Az legjobb, és a tovább lépés sokkal többet ér, mint a soha el nem készülő tökéletes. 5. lépés. Tanítsd újra az agyat a kudarcról. Az imposztor-szindrómás ember a hibát végzetes ítéletnek tekinti. Lám tudtam, hogy nem vagyok rá képes. Egészebb gondolkodásmód a hibát adatnak tekinti. Ez a megközelítés nem működött. Mit tanultam belőle? Minden hiba egileke, ami közelebb visz a megoldáshoz. Nem a személyiség hiányossága. A lényeges, az imposztor-szindróma talán soha nem fog teljesen eltűnni. Különösen akkor nem, ha folyamatosan fejlődsz, tanulsz és feszegeted a határaidat. Minden új kihívás új lehetőség lesz a számára, hogy felüsse a fejét. De a kell nem is a teljes kirtása, hanem az, hogy megtanult kezelni. Hogy irányítani téged. A kételkedés nem a gyengeség jele, épp ellenkezőleg. Annak a jele, hogy az elmédele kifinomult ahhoz, hogy lássa a világ ez a saját tudásod összetettségét és határait. Hogy legközelebb, amikor megszólal a fejedben az a hang, ne ez pánikba. Csak vegyél mellé lélegzetet, ez mond neki. Kös a véleményét, de most dolgom van.